Nagyon nagy szeretettel üdvözlök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, és rapid tesztünk lesz a kezemben található Google Pixel 10a a tesztalanyunk jelenleg, ami egy olyan telefon, ami nem azoknak szól, akik okvetlenül a legtöbb tudást és a legtöbb funkciót és a legerősebb hardware-t keresik egységnyi árfekvésben, hanem főleg azoknak szól, akik megbízható működést, hosszú távra gondolkodnak, letisztult felületet szeretnének, sok szoftverfrissítést és egy nagyon jó kezelhetőséget. Szóval, hogyha pont egy ilyen telefont keresel, akkor vedd meg a tavalyi verziót, mert a Pixel 9a az majdnem ugyanez, és jóval olcsóbb, mint a Pixel 10a, ami ugye a friss termék. Ez Magyarországon 200 000 forint körüli áron van, ha meg kinézel Európába, akkor 500 euró körül van az ár. Ugye nincs egy ilyen fix ára, hanem így szolgáltatóktól, meg disztribútoroktól függ, hogy ki mennyire árazza, de körülbelül ez az árszint. Ez ugye drágább, mint amennyire most megkapod a Pixel 9a-t, miközben hát ugye nem sokat fejlődött a telefon. Most ez a nem sokat fejlődött dolog, ez mindjárt elmondom, hogy mi az, amiben ez mégis fejlődött, de alapvetően az van, hogy ha megnézitek a készüléket, akkor így külsőre is nagyon hasonlít a tavalyihoz, és ha megnézzük a specifikációt, akkor belsőre is nagyon hasonlít a tavalyihoz. Ugyanaz a chipset, ugyanaz a kijelző, ugyanaz a kamera, szóval, hogy a legfontosabb dolgok azok majdnem, hogy ugyanazok, de azért vannak árnyalatnyi eltérések, ezekre fogunk most fókuszálni. Beszéljünk rögtön a külsejéről. Ez egy klasszikus Pixel valahány A, tehát hogy az A-szériás pixeleknek egy ilyen standard példája. Relatív kisméretű, ugye 6,3 hüvelykes Full HD AMOLED kijelzője van neki, nem LTPO, tehát 60 és 120 Hz között váltogat, viszont nagyon jó a fénysűrűsége, 3000 nit fölött mértünk a műszerünkkel, ami jónak számít ebbe a kategóriába, de hogyha ránézel, akkor azt fogod látni, hogy egy picit, mint hogyha nagyok lennének ezek a kávák, noha néhány 10 mm-t csökkent a káva méret az előző modellhez képest, de még így is elég hangsúlyos, mondhatnám karakteres. Ugyanakkor viszont, hát ami leginkább fáj ebben a kijelzőben, minden előnye mellett, hogy nagyon alacsony a PWM frekvencia, mert 240 Hz-es, és aki erre fejfájás szempontjából érzékeny, annak a Pixel 10a nem lesz igazán egy jó választás. A, Ugyanakkor viszont, hogyha megnézed, hogy mi a legfontosabb változás, akkor az egyértelműen a hátlap, mert most sikerült a Google-nek megoldania, hogy ugyanaz a kameraszett, ami a tavalyi modellben is benne volt, az most bekerült síkba, és azon nagyon-nagyon ritka telefonok egyike a Pixel 10a, ahol nincs a hátlapon semmiféle kitüremkedés, se kameratárcsa, se kamerasziget, se különálló lencsék, se vizor, tehát hogy semmi nem bántja ezt a síkságot, és ez egyrészt szokatlanul jól néz ki, másrészt pedig hát marha praktikus, mert simán le tudod tenni az asztalra, és sem erre nem fog billegni, szóval ez nyilván egy esztétikai dolog, de van azért értelme akkor is, amikor zsebre vágod a telefont, nem akad meg a nadrág zsebedbe, mert egyszerűen tényleg az a sík kialakítás ez ezt meggátolja. Úgy egyébként egy standard telefon, azt látjátok, hogy van rajta a SIM-kártya, a nyílásról egy darab nanoszimet lehet betenni, ha két SIM-kártyás működésre vágyakozol, akkor szükséged lesz egy eSIM installációjára. Van alul is, meg felül is hangszóró, hát illetve felül a beszédhangszóró szolgál multimédiás hangszóró gyanánt is, illetve van egy Type-C portunk, és ez viszont egy fontos aspektus. Ebben az ársávban ritka, hogy 3.2-es verziószámú USB kapcsolatot tud egy telefon, márpedig a Pixel 10a ilyen, és ennek nem csak az az oka, hogy gyorsan tudsz rajta agyatot másolgatni, hanem az az oka is, hogy az Android 16-tal megérkezett asztali mód, ez működik ezen a telefonon. Ehhez kell egy adapter, ami ugye Type-C-ből csinál HDMI-t, és akkor rögtön, amikor rádugod egy monitorra a telefonodat, akkor megkérdezi, hogy a tükrözést szeretnél, vagy asztali módot, és az asztali mód egy ilyen desktop jellegű kialakítás, ami azért jó, mert ablakokat kezel, tehát azokat méretegetni, csutogatni, egymás mellé helyezni, tehát hogy ez egy ilyen kicsit ilyen Windows-szerű élményt biztosít a számodra, de mindenképpen fontos tudni, hogy ebben az esetben a telefon kijelzőjén nem működik touchpadként, hanem hogyha te szeretnél billentyűzetet meg egeret használni, akkor egy olyan adaptert vegyél, amin van még USB csatlakoztatási lehetőség, és akkor meg tudod oldani, hogy egy pici adapterrel gyakorlatilag ilyen desktop módot használhatsz bármilyen monitoron a Pixel 10a segítségével. Jó, na, hát ami változás még, hogy most nem Gorilla Glass 3, hanem Gorilla Glass 7i védi az előlapot, ez valamivel jobban ellenáll a karcoknak. Megvan az IP68-as védelem, abban nincs változás, és ami még fontos apróság,
hogy más a modem a cuccban, ami azt jelenti, hogy most már képes műholdas kommunikációra is a termék, ami főleg ilyen vészhelyzeti esetekben jön jól. Hát ugye országa válogatja, hogy ez hol mennyire fontos. Lehet, hogy nem tudjátok, de Magyarországon marha jó egyébként a területi lefedettségi térerő szempontjából, de hát ugye vannak olyan országok Európában is bőven, nem is beszél az USA-ról, ahol nagyon sokszor nincsen mobilhálózati lefedettség, és vészhelyzeti esetben nagyon jól jön egy ilyen műholdas segélykérési lehetőség, amit a Pixel 10a tud már biztosítani. Oké, na hát ugye azt mondtuk, hardware-esen nem változott, de azért a rendkedvéért mondjuk el, hogy ez egy Tensor G4, ugye most nem kapta meg azt a chipsetet a 10A, amit a Pixel 10-ekbe rakott a Google, szóval a tavalyi hardware-rel dolgozunk, ez nem egy túl erős hardware, de mondjuk ebben az ásában, mint amennyire ezt a telefont kínálják, abszolút vállalható. Um, Amiben még nem változott, az a tárhely. Mert hogy így is most is az alapmodell a 128 GB belső tárhelyen érkezik, és az most már azért látva a konkurenseket egy kicsit azért karcsúnak mondható, pláne úgy, hogy ugye nincsen microSD bővítési lehetőséged. Szóval, hogyha tudod, hogy neked 128 GB nem lesz elég örökre, akkor vagy vegy ilyen nagyobb Google felhőt, ugye nyilván ez a Google szándéka, vagy pedig vedd meg a nagyobb tárhelyes kiszerelést, ami nyilván valamivel drágább lesz. A kijelzőről ugye beszéltünk, az is gyakorlatilag ugyanaz, mint a tavalyi, és maga a felület, a rendszer, amit használunk, abban még semmi meglepetés nincsen, hiszen a vegytiszta Android 16 van ezen a telefonon, semmi bloatware, semmi reklám, semmi kéretlen alkalmazás, ez úgy Android, ahogy azt a Google megálmodta, és nem raktak hozzá semmi olyan dolgot, amire neked nincsen szükséged, szóval akinek elege van a kínai gyártóknak az mindenféle csiricsári kezelőfelületéből, meg az elejük tolt alkalmazáshálókból, meg reklámokból, azok számára egy Pixel az egy igazi megváltás. Ráadásul ugye a Google erre a telefonra is szavatolja azt, hogy 7 éven keresztül jönnek a szoftverfrissítések, és ugye a Pixelek vannak már egy ideje piacon, tehát tudjuk, hogy ezeket tudják is tartani. Ráadásul nem kell várakozni, mikor jön már meg az új update-em, mert ugye a Pixeleket nagyon hamar frissíti a Google, tehát ahogy kijön az új Android verzió, kisvártatva pityog a telefon, hogy már is telepítheted. Szóval ilyen szempontból azért ez egy nagyon hosszú távra tervezett termék. A mindennapok során a használat egyszerű, könnyű, áttekinthető, logikus, olyan, mint amilyenek a telefonok lennie kell. Tele van ilyen finom megoldásokkal, például marha jó benne a haptikus visszajelzés, tök finoman jelez vissza, nagyon kis érzékelhető, de mégsem durva, szuper a hangminőség, amikor telefonálsz. Hát a hangszórókra ezt már nem tudom elmondani, mert úgy 50-60% körül már elkezd torzítani, de a beszélgetés, a hangminőség mind a két irányba teljesen tényleg kifogástalan, szóval, hogy egy olyan ízig-vérig minőségi telefon benyomását kelti a történet, mondom ezt annak ellenére is, hogy hardware-esen egyébként nem egy izomtibor. És akkor ugye van ez a kamerarendszerünk, ami hát elől és hátul az ultraszéles a 13 megapixeles, valószínűleg ugyanaz a szenzor, csak más a lencse. Még ugye a főkameránk maradt az a 48 megapixeles egység, ami a tavalyi modellen is volt. Tehát, hogy nem lesz még a kategóriájában sem lesz ez a legjobb kamerás telefon. Nem csak azért, mert magával a 48 megapixeles főszenzorral is ugye 12 megapixelre binnel, de egy ilyen átlagos minőséget tudsz hozni, tehát nem fognak lemászni a képek a kijelzőről. Pláne, hogyha benelanyítasz, akkor már látszik, hogy a feldolgozásban azért a Google nagyon sokat tesz bele, hogy kompenzálja a relatív olcsó kameraszenzornak a gyengeségeit. Másrészt pedig, hogyha elkezdesz egy kicsit nem klasszikus világosság és tökéletes fényviszonyok között fotózgatni, hanem mondjuk már sötétebb környezetben vagy esetleg zoomolnál, akkor ugye azt gondolnád, hogy 48 megapixelnél az legalább a kétszeres digitális zoom az vállalható lesz, de az látszik, hogy inkább ez megint csak egy kroppolás, némi kis algoritmikus turbóval felnyomva, hogy ne legyen annyira szőrös, de azért alapvetően a kétszeres szenzorzum egyáltalán nem váltja meg a világot. Ha pedig elkezd lemenni a nap, akkor aztán pláne lehet érezni, hogy ott, ahol a fények meg az árnyékok találkoznak, ott bizonytalan lesz a vonaléresség, sok a képzaj, amit viszont túlzó mosással próbál kompenzálni az algoritmus. Szóval, hogy be kell látni, hogy szerintünk egyébként most ott tart a Google, hogy ebből a 48 megapixeles szenzorból, amit most már egy ideje cipel magával, most ez az a szint, amivel a legtöbbet ki lehetett belőle hozni, de még ez is úgy néz ki, hogy azért véleményes, hogy ez mennyire sikerült jól. Tehát ez nem az a Pixel telefon, ami a DxO Mark listáján ott lesz a top 3-ba, meg nem az a Pixel telefon, amire azt mondjuk, hogy úristen, hát ahhoz képest, hogy mennyibe kerül, mennyire jó fotókat csinál, de az tény, hogy point and shoot telefonnak teljesen jó, vagyis jó százalékban sikerül, vállalható képeket sikerül lőnöd akkor, hogyha csak úgy előveszed a készüléket és fotózol egyet. Videózásban 4K60 a legtöbb, ami adható,
4K30-ban azért jobb egy kicsit a mozgáskiegyenlítés, de lehet váltani ugye a szenzorok között menet közben, és itt is az a benyomásunk, ami a fotózás közben is volt, hogy jó, de hát annél azért kicsit lehetett volna jobb is, a tavalyihoz képest nincs kifejezett előrelépés, az ultraszéles kameráról pedig szintén az a helyzet, hogy a középkategóriában elfér, de nem egy óriási eresztés, főleg esti környezetben azért elég elfárad, ez különösen kijön a videózásnál, és az előlapi kamera, miután az ugyanaz a szenzor, mint az ultraszéles, ez ott is ugyanez a helyzet, hogy nappal egész jó kis portrékat tudsz magadról lőni, mert például az algoritmus nagyon ügyes abban, hogy elszeparálja a hátteret a fejettől, de ahogy megy lefelé a nap, és egyre sötétebb, még sötétebb lesz, úgy egyre gyengébb lesz az előlapi kamerának mind a fotós, mind pedig a videós minősége. Akkumulátorunk 5100 mAh, ez nem rossz, legalábbis egy ekkora méretű telefonnál. Jó, tudom, egy Xiaomi 17 az többet tud. A töltési sebességünk pedig hát növekedett, ami hát így nagyon jól hangzik, de volt honnan fejlődni, mert ugye tavaly 23 wattos volt a vezetékes töltés sebessége, és 7,5 wattos volt a vezeték nélküli töltés sebessége. Most elértük a fantasztikus 30 wattos töltési teljesítményt, amit egyébként stabilan hoz PD 3.1-en, és elértük vezeték nélkül is a fantasztikus 10 wattos teljesítményt, amit szintén stabilan hoz. Szóval, hogy hát ebben azért láthatóan óvatosan fejlődget a Google, de azért látszik, hogy van némi előrelépés, plusz ugye most már 6.0-as a Bluetooth, meg ugye bekerült az új Exynos modem bele, ami lehetővé teszi ezt a műholdas kommunikációt, de egyébként minden más szempontból ez a tavalyi Pixel 9a-nak egy picit fazonírozott, csinosítgatott, itt-ott néhány aprósággal továbbfejlesztett változata, és a szokásos verdiktünk van. Tavaly is ez volt a verdiktünk a 9A-hoz, hogy jó, de igazából inkább vedd meg a 8-át. De most arra a 9A azon az árszinten van, mint amikor tavaly ilyenkor a 8A volt, cserébe a 10A lett az új, drága, olcsó Pixel, ezért aztán azt mondanám, amit tavaly is mondtunk, hogy ezek jó telefonok, de ugyanezt megkapod a tavalyi modellben is, az is megkapja a 7 év frissítést, egy évvel hamarabb lesz vége, hiszen az Android 15-tel jött ki, de valószínűleg ez nem egy olyan nagy érvágás, hogyha spórolhatsz néhány 10 000 forintot, és szinte szögre ugyanazt a készüléket kapod meg. Szóval, nem most vegyél Pixel 10-át. Ha mindenképpen egy ilyenre vágysz, akkor tedd el talomba, jegyezd meg, itt van egy remek kis Google telefon, mérete is kompakt, minden szempontból nagyon minőségi, nagyon kellemes, nagyon jó használni, nincsen vele semmi gond, és abszolút sallommentes, de valószínűleg egy fél év múlva lesz igazán jó vétel, amikor már nem a kezdőárán lehet megvenni, ha pedig majd kijön a 11A valamikor, akkor valószínűleg azt fogjuk mondani, hogy igen, most a 10-át érdemes megvenni. De ez nem ebben az időpillanatban történik. Úgyhogy ennyi fért ebbe a rövid rapid tesztbe. Remélem, hogy hasznos volt, és nem találtátok unalmasnak. Ha így van, és még nem vagy feliratkozva, akkor itt egy óriási lehetőség, hogy feliratkozz. Ha pedig már ezt a videót is feliratkozott állapotban nézted meg, akkor nagyon szépen köszönöm a kitüntető bizalmadat és kitartásodat, tartsd meg jó szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Addig is minden jót kívánok, sziasztok!